néhány mondat arról, hogy mit és hogyan érdemes nézni egy autón, amikor szemrevételezzük. Itt van ez a szép autó, az összkép karcok, horpadások, festékleverődések, parkolási sérülések, alufálniken jellemzőek, a patkázások. Itt be tudunk nyúlni, meg tudjuk nézni azt, hogy mekkora válla van a féktárcsának, egy kicsi nyugodtan lehet fékbetétek állapotára rá tudunk nézni, gumik állapota. Ilyen gyönyörű nagy felületeken tökéletesen látszik az, hogy ha ilyen súrlófénynél belenézünk az autóba, akkor a tükröződésben nagyon szépen kiadja azt, hogy horpadások, esetleges elemelállások, hogy vannak rajta. Karosszéria hézagokat érdemes megnézni, azok korábbi rossz javításokra utalnak, szélvédő állapota, ablaktörlőre érdemes rápillantani, mert ez típusfüggőnek, esetleg zsebben nyúlós tétel is lehet. A lámpák nincsenek betörve, ködlámpa nincs betörve. Érdemes benézni ide a dobbetéthez, hogy egy korábbi sérülésből adódóan esetleg a kerék nem dörzsölte ki, mert azt nem mindig cserélik ki. Ha ez minden megvan, akkor elővesszük az egyik legjobb barátunkat, ez a festékmérő műszer. Ez már ilyen 30-50 ezer forintért megvásárolható. Műszer mutat 140 mikront, ez 140 ezred millimétert jelent. Ez azt jelenti, hogy az acéllemezen van egy töltőalapozó, van egy bázis és van egy lak, tehát ez a három rétegből adódik össze a 140 mikron. Nagyon sokan már ilyen 200-250 mikronnál sokkot kapnak, hogy az úristen micsoda érték, pedig az egy gyakorlatilag egy nagyon vékony réteg festék. Még a 350-re is azt mondom, az se sok, ha van egy vastagabb töltő alapozó, simán össze lehet tenni, anélkül, hogy még gittelve lenne a kocsi. Az autó belsejéhez érkeztünk. Itt célszerű megnézni ezeket a vesénél lévő támasztókat, mennyire van kifogyva belőlük a szivacs, illetve itt ez egy sportüléses autó, itt az oldalmerevítő. Francia autóknál jellemző az a betegség, hogy ragasztják a húzatot a szivacsra, és emiatt nehezebb sokkal javítani, mert nem lehet megnyúzni az ülést. Itt összetörik a szivacs, lehullik az ülés alatt, és akkor keletkezik egy luka az ülésbe. Ezeket a hibákat érdemes megjavítani minél hamarabb, mert utána előkerül egy fém, ami a fém utána kiszúrja a szövetet. Nagyon messzemenő következtetéseket képesek emberek levonni kormányállapotból, váltókarból, pedálgumik állapotából. Láttam 50 000 kilométernél rongyák kopott kormányt, és láttam 400 000-nél hibátlant. Egy gyűrűs kéz vagy egy könyves kéz nagyon-nagyon el tudja intézni úgy a kormányt, mint a váltógombot. Pedálgumik azok pedig igazából nem a kilométerre adnak szerintem utalást, hanem arra, hogy sokat városoztak vele, sokat nyomkodták a pedált, vagy autópályáztak vele. 400 000 kilométeres autópályás autónál simán lehet, hogy kopásmentes a gumi. Szivargyújtóra rá tudunk nézni, hogyha dohányos az autó, nem dohányos az autó, akkor az látszik a szivargyújtón. Tetőkárpitot érdemes megnézni, és hogyha már benn ülünk, akkor az extrákat, az ablakemelő, a tükörállító gombok, a tetőmozgató mechanika minden működik-e, klímát bekapcsoljuk, működik-e. És nincs más hátra, mint a motortér. Az autó motorterén is érdemes elővenni a festékmérőt, ugyanis ezeken a felületeken, amik itt belül vannak, sokkal vékonyabb a festékréteg, ide már soha nem fújnak lakkot az autógyártók, és itt egy lényegesen kisebb számot fogunk kapni, 22,6 mikron, tehát ez nagyon vékonyan meg van szellentve igazából csak színnel. Hogyha itt valami fújó van, az biztos, hogy ennél sokkal nagyobb szám lesz. Érdemes behajolni, elemlámpát vinni magunkkal, ide bevilágítani, hogy a nyúlványok össze vannak egy gyűrve, illetve ha nem volt sérülve, akkor jellemzően mindig van rajta egy elég jelentős kosztréteg. Hogyha az a nyúlvány fényezve van, akkor nyilván ugye ez le van takarítva, és van rajta egy új fényezés. Meg kell nézni, itt vannak ilyen klímamatricák, stb. Ilyen figyelmeztető matricák, ezeknek is a megléte egy fontos iránymutató, mert ezeket nem szokták soha pótolni, hogyha esetleg sérülve van az autó. Ezek a műanyag takaró lemezek, amik van, ez modern motorokon általában csak egy ilyen gumiágyba csatlakozó kis csöcsökkel vannak rögzítve, ezeket simán föl lehet pattintani, be tudunk nézni, hogy milyen mértékű olajszivárgás van. Ez mondjuk pont egy ilyen 1.6 HDI motor, ezeknél jellemző, hogy a befecskendezők alatt egy picit folyik a gázolaj. Turbócsövekre érdemes ránézni, hogy szivárog-e az olaj, meg egy motor oldalára, hát már ahol rá tudunk nézni, ott érdemes körülnézni, merre vannak szivárgások.